Sziasztok, ezek mi vagyunk a Mi ez az országtól, és az a helyzet, hogy csomagot hozott a posta. De még miért? Ráadásul, mint hogyha tényleg a múltból küldték volna ide előre. Nagyon durva, bevágunk ide nektek egy vágóképet, hogy mondják, ezt unboxing videó lesz, és addig, amíg unboxingelünk, addig mesélj el a Norbi, hogy micsoda, de mielőtt még bármit is nézzünk, ez baromi jól néz ki ez a pecsét. Ja, rajta. amúgy ez egy kártyajáték, egy ilyen közéleti görbetükör akar lenni, egészen ilyen karikaturisztikusan fel lehet benne fedezni a magyar közéletnek az ismerős arcait, de majd meg is nézzünk pár lapot ebből, mert elképesztően jó a kialakítása magának a kártyának is, ahogy meg van csinálva minden egyes lap, illetve nagyon sok lap van, gyűjtögetős kártyajáték, és konkrétan megélhetitek a magyar feudalizmust itt ebbe a kártyajátékba, vármegyéket építgethettek, törvényeket hozhattok, szóval tényleg nagyon komplex kis játék. Amit még nagyon szeretnék kiemelni, az az, hogy mindenféleképpen érdemes tényleg most beszerezni ezt a kártyajátékot, mert egy az, hogy tényleg aki közélettel foglalkozik, az nagyot fog rajta derülni, mikor majd látja a lapokat, a másik meg az, hogy ha majd később mondjuk 10 év múlva előveszitek ezt a játékot, akkor majd elmagyarázhatjátok a szeretteiteknek, hogy te jó Isten, én ezt megéltem, mikor épp nem is tudom, a Lázárnak valamelyik mocska előkerül az egyik lapról, szóval egészen döbbenetes ez a kártyajáték. És ez nem egy fizetett partneri együttműködés, tehát ezt nem azért mondjuk, mert... Egyébként az egyik legrégebbi nézőnk küldte nekünk ezt a csomagot, és azért is küldte kifejezetten nekünk ezt a pakkot, mert az egyik lapot egyébként mi ihlettük meg, és van egy ilyen lap, ami teljesen egyedi. Egyébként mondta a Zsolti, Takács Zsoltiról van szó, aki készítette a játékot, hogy ez csak nekünk van meg ez a lap, ezt alá is fogjuk majd írni, és hogyha minden jól megy, akkor majd egy ilyen jótékonysági árverésen el fogjuk árverezni, és majd amikor kiderül, hogy mégis milyen felületen tudjuk ezt elintézni, akkor minden részletet közlünk veletek, hogy épp melyik vagy gyermekvédelmi szervezetet fogjuk támogatni a befolyt összegből, vagy milyen más jótékony célra fogjuk fordítani, és egyébként több tartalomgyártó is kapott ugyanígy ebből a csomagból, és minden csomagból úgy tudom egyébként, hogy más-más lapok vannak, szóval tényleg egészen durva maga a kártyáték. Úgyhogy innen is köszönjük szépen Takács Zsoltinak. Lapozgatva ezeket a kártyákat, tényleg baromi jó minőségi cucc, úgyhogy tényleg olyan volt, mintha valami ilyen jó kis pókerkártyát fognék a kezembe, legalábbis így fogásra, illetve hát engem nagyon megbotránkoztattak ezek a lapok, hogy mennyire rezonál a magyar közélettel, úgyhogy én nem tudom, hogy micsoda meló lehet egy ilyet elkészíteni, összerakni, megcsinálni, kinyomtatni, minden, úgyhogy hatalmas gratuláció innen a Zsoltiéknak, hogy ezt elintézték. És biztatlak titeket arra, hogy vásároljátok meg, mert ez szerintem tényleg egy olyan ajándék lehet akár, vagy egy olyan kis csecsebecse otthonra, aminek hát értelme is van, mert egyrészt jó célt szolgál, jó helyre megy, másrészt pedig valóban értéket képvisel a 66. bögrekészlet helyett, szerintem mindenképpen érdemes lehet szőnapra, névnapra, bármire beshoppingolni, vagy csak egyet otthon magadnak. Mi is itt fogjuk tartani hátul a díszletben, úgyhogy köszönjük. Az állami mutyit is amúgy kirakom majd, az is egy hasonló cucc, de én ezt a kártyát egyen jobbnak éreztem, mint az állami mutyit, de szerintem az is jó volt egyébként. Csekkoljátok le, a Krumplisztán krónikákat nézzétek meg, a krumplisztán.hu, ugye? Ott tudom megnézni, krumplisztán.hu, ott tudod, de betesszük a leírásba, hogyha nem felejtjük el, hogy krumplisztán.hu, és krumplisztán.hu, és krumplisztán.hu, krumplisztán.hu. Ezt súlykolni kell, mert elfelejtitek. Jó, oké, szóval ott tudjátok megnézni, ezek mi voltunk a Mi ez az országtól, köszi szépen! Sziasztok! Ciao.